Köszöntöm a kedves nézőket az Irány Erdélyben. Mai adásunkat sajnos rossz hírrel kell indítanom, ugyanis ma az Irány Erdély utolsó forgatási helyszínére kísérem el önöket. Hargita megye egyik legkisebb városába látogatunk el. Oda, ahol ered az Olt, ahol egekben nyúlik a Nagyhagymás, ez a település pedig nem más, mint Balánbánya. Balánbánya Felcsík legészakibb települése, nevét a közelében található Balánhavasról kaphatta. A város fölött az égbe emelkedő Nagyhagymás, az Öcsém és a Terkő csúcsok őrködnek, amelyek feledhetetlen látványt nyújtanak az ide látogatónak. Orbán Balázs Székely Svájcnak nevezte a vidéket. A Nagyhagymás hegység az egész keleti Kárpátok egyik legszebb hegysége, számos dolog miatt. Tehát elég hosszú volna a lista. Hát a tájképek csodálatosak, a tájkép elemei egyedülállóak, érdekes magasba törő szikla alakzatok vannak, ritka növények, számos ritkaság. Pont a hátunknál található, a legmagasabb csúcs, 1792 méter a Nagyhagymás csúcs. Turizmus, ez az egészséges turizmus, tehát autóval nem lehet megközelíteni, vagy nagyon nehezen, és ezért az igazi egészséges két lábon járó turizmus található Nagyhagymásban, legtöbb helyt, és az Egyeskő szintén itt mellettünk van, nem távol, az a leglátogatottabb hely, mert onnan aztán egész komoly túraútvonalak vannak, Nyugostóig, 1000 éves határig. Számos, egyre több turista. Mindez pedig a Békás-szoros Nagyhagymás Nemzeti Park része, amely több ezer hektáros védett terület Hargita megye peremén. 6775 hektár nagyságú terület, itt Balánbányától egészen egy Lyukostóig tart, a 30-40 km hosszúságban, és 1990-ben volt létrehozva, akkoriban még két ritka és védett növény volt a védett növény megvédése, fajának fennmaradása volt a szempont, a havasi gyopár és a magyar nőszirom. Mostanra ez a lista jól kibővült, Natura 2000-es területek is csapódtak hozzá, vagy összelettek vonva Natura 2000-es területekkel most már. 19 faj, és 16 habitátus van szigorúan védve nemzeti parkban. Balánbánya büszke lehet a kis bányavárost körülölelő festői tájra, akárcsak népi hagyományaira. A székelyföldi kisvárosban valóságos néptánc mozgalom indult el, 3 néptánc együttes is működik a településen, a falu fiataljai előszeretettel járnak hetente néptánc próbákra. Vezetőjük Sándor Csaba szerint a balánbányai fiatalok mindig közel álltak a néptánchoz, és ez ma sincs másként. Jelen pillanatban, ami konkrét tevékenységünk tud lenni, az a modern tánc, a zene, tehát zene, kántó, oktatás, különböző hangszerekről, így hegedű, gitár, furúja és ének oktatás, tehát ének, hang, zene, oktatás, valamint a néptánc és geológiát, ez egy vegyes személyem, én geológus végzettséggel rendelkezek, ezért muszájból geológia körünk van, és szívem szerint néptánc oktatás van elég intenzíven, elég nagy létszámban. Ezek az aranytáncosok pedig már évek óta sikert sikerre halmoznak, és egyre nagyobb népszerűségnek örvendenek határon innen és túl. Most jöttünk vissza Zakopaneból, másnak a neve alatt mentünk, a Köpice Csíkszereda Együttes nevében mentünk, mert 4 évvel ezelőtt is voltunk Zakopaneben, ugyanezen a Hegyi Emberek Fesztiválján, és ott alapszabály az, hogy 5 évenként fogadnak csak vissza. Mi már nem bírtuk, mert tényleg nagyon-nagyon erős a fesztivál. 4 évvel ezelőtt 19 ország volt jelen, most meg 15 ország szerepelt ezen a fesztiválon. Megerőltető, mert nagyon-nagyon sok a program, de ugyanakkor szívesen bevállalható, hiszen mindamellett, hogy sokat kell dolgozni, ott kell lenni agyilag szívvel, felemelő érzés, mert folyamatos jó érzést biztosít.
Ráadásul idegenvezetőnk is olyan egy magyar fiatalember volt, Lengyelországban élő valaki, hogy a szívét kitette értünk, hogy mindent pontosan információ szinten időben megkapjunk. De ez volt számomra nagyon-nagyon-nagyon jó fesztivál, hogy ott lehettem. Nagyon-nagyon szeretünk Törökországba járni fesztiválozni, holott Törökországban nagyon nagy a rendetlenség. Tehát olyan rendetlen fesztiválokat, miért a törökök tudnak csinálni, olyanokat nem láttam. Mégis az a tűz, amit mi viszünk arra fele, az ott otthonra leel. Tehát az a szeretet, az az őszinte szeretet és megnyilvánulása, hogy befogadják azt, amit mi tudunk vinni nekik, azt azért sehol nem láttam eddig. Tehát a lengyeleknél láttam, de a lengyel amúgy is szereti a magyart, a töröknél pedig olyan, tehát amellett, hogy úgy, egy ilyen népet sem nagyon láttam, aki ideológiailag ennyire meg van nyomatva, de aki ennyire meg tud nyílni, nyilatkozni. Én itt éreztem életemben legjobban magam fesztiválokon. Hát igen, ezek az egymást látogatások voltak nagyon nagy élmények. A legnagyobb élményt talán mégis a budapesti Fölszállott a Páva 2012-es vetélkedő műsorban való részvétel nyújtotta. A balánbányai Ördögborda tánccsoport nem is akármilyen eredménnyel tért haza, hiszen megnyerte a népszerű tévés vetélkedő közönségdíját. A média befutó, mert hogy azon is voltunk, eljutottunk a döntőig, sőt díjazottak is lettünk, illetve a Fölszállott a Páva életünkben 2 olyan esemény, ami hát a megmérettetésről szól, de azért nem szólok ezekről, mert ha kimegy a gyerek a színpadra, az már neki megmérettetés. Tehát én ugyanazt várom el a balánbányai műsor kapcsán is tőle, mint amit elmondtam neki, akkor, amikor Budán fel kellett lépjen az MTV-ában. Az, hogy felfele jutottunk, az nem elsősorban a tudásszintünknek köszönhető, hanem annak egyrészt, hogy nem távolodtunk el a saját táncos kultúránktól, az anyanyelvünktől, hogy ehhez úgy ragaszkodtunk, hogy bemutattuk annak nagyon sok oldalát, és színét, és hangulatát. A Székelyföld szívében található szórványtelepülés lakosságának 1/3 magyar ajkú. Ugyanez a nemzetiségek közötti eloszlás érvényes a kisváros szakközépiskolájára is, ahol szintén 1/3 magyar diákok aránya, a 2/3 románsággal szemben. Szakiskolának lehet pontosan tudni, 1969-ben adták át, tehát 67-ben kezdték építeni, 69-ben adták át az iskolát. Először úgy működött, mint szakiskola 3 évig, utána 69-től már középiskola is lett. Együttműködött középiskola, szakiskola, tehát ilyen, úgy mondták, grupskolára, akkor ez volt a neve. Egészen 1990-ig csak bánya profilok voltak, tehát bányaszakokat tanítottunk, mert itt képeztük ki a bányába a szakmunkásokat. Tehát aki itt végzett, azoknak szerződésük volt a bányával, és miután elvégezték az iskolát, utána felvették őket a bányába. Ott dolgoztak, sőt kötelesek voltak 5 évig ott maradni, mert ezért ösztöndíjat kaptak, tanszereket kaptak, öltözetet kaptak. Ebben az évben 236 diák kezdte meg itt a tanulást, ebből körülbelül 60 magyar van, tehát egy kicsit a magyarok létszáma lecsökkent az utóbbi időben. Tavaly előtt olyan osztályunk volt, hogy 30-an is voltak egy osztályban, most már csak 12 és 10 körül van a létszám. Nagyon sokan elmentek, de azért is, mert lecsökkent a magyar iskolásoknak a száma nagyon. Elég sok változás volt az utóbbi időben. Hát a 2008-as években pénzt kapott az iskola, azzal elég jól felújítottuk a főépületet, tehát vannak termopánablakok, de bent a termekben is újra lettek messzelve, újra lett
az épület erősítve, mert elég gyengének bizonyult. A bentlakásban, a kollégiumban ott is nagy változások voltak, abból a szempontból, hogy 3 emeletből plusz a földszint nem működik, most csak 1,5, de az a 1,5 az most pontra van téve. Amit nem sikerült egyenlőre megcsinálni, azok a műhelyek, ott szeretnénk egy nagyot újítani, és az étkezde. Most indult el egy új pályázat, bár nem a pályázat, hanem a pályázatnak a kivitelezése. Tehát ez azt jelenti, hogy most a hónap végén, jövő hónap elején kiválasztjuk az építést, aki neki fog fogni, és az egész iskola újra lesz modernizálva és fel lesz szerelve. Tehát nagyon nagy munkálatok lesznek 1,5 évig, körülbelül 3 millió eurós pályázat. Így belátható időn belül már egy modern, korszerű iskolába járhatnak a balánbányai diákok. Sajnos a népesség csökkenésével egyre kevesebb a magyar gyermek Balánbányán. A helyi önkormányzat, a tanári kar arra törekszik, hogy a következő tanévtől egy önálló magyar tannyelvű kisebbségi iskola működhessen a bányavárosban. Vannak dolgok, amik normálisak, tehát abból nem szabad politikát csinálni. Tehát az, hogy legyen egy magyar iskola Balánbányán, vagyis kisebbségi iskola, az egy normális dolog. Na, mert arról nem beszélgettem, hogy Balánbányán a magyarságnak a létszáma, az kb. 33%-a a jelenlegi lakosságnak. Tehát mindenféleképpen kisebbségben van a magyar lakosság. Tehát így kiérdemelt és szervezettség szempontjából is, és finanszírozás szempontjából is jobb eset volna, hogyha egy ilyen kisebbségi iskolát tudnánk létrehozni. Na most ez a kisebbségi iskola úgy néz ki, hogy most ebből a tanévben ez elmaradt, de jövő tanévben ezt ki kell harcoljuk. Rosszul mondom, azt mondom, hogy harcoljuk, mert egy normális dologról beszélek, amit nem harcolni kéne, hanem az normálisan kéne menjen. De most majd úgy novemberben lesz ennek ismét napirendi ponton a tanácsban. Remélem, hogy át fog menni, mert ez mindenféleképpen, hogyha analizáljuk, hogy ez mit jelent, mit hoz, akkor csak pozitív dolgot tud hozni. És úgy gondolom, hogy meg lehet ezt majd csinálni. És akkor gondolom, hogy a magyar gyerekeknek a iskolája jövője jobb körülmények között biztosítva lesz, ha bár most se beszélhetünk arról, hogy a körülmények kitűnőek minden iskolában. Tehát fűtés, mint épület, mint belső szervezettség abszolút a maximumon van. Tehát én úgy mondom, hogy semmivel sincs alább a baláni iskola, mint bármelyik az országban. Balánbánya lakossága egykor elérte a 16-17 ezer főt, mára azonban mintegy 6 ezerre csökkent a lélekszám. A múltról és a város történetéről egy helyi történelemtanár mesél. Ha megnézzük Balánbánya történetét, kötődik az érc találásához, amit a 18. század végén fedeztek fel itt, és egy bányásztelepülés alakult ki, de ennek a bányásztelepülésnek viszonylag nem volt népes számú dolgozója, és ennek következtében ezért nem is volt önálló település a 19. században. Domokosnak egy utcája volt, körülbelül úgy 300 fő lakott itt, egészen az első világháború, jobban mondva a második világháború végéig, amikor a kommunizmus azt vette tervbe, hogy itt a Székelyföld szívébe hozzunk létre egy minta kommunista társadalmat, és ez azt is jelentette, hogy óriási fejlesztésekbe kezdtek, embereket kezdtek betelepíteni, akik főleg románok voltak sajnos, és ennek következtében 1968-tól Balánbánya városi rangot kap, akkor egy 15 000 fős lakósa volt. Ez a forradalomkor 1989-ben elérte a 17 000 lélekszámot, onnan pedig már lassan következett a hanyatlás. Ha megnézzük a bánya munkás létszámát, Balánbányán 6 000 ember dolgozott a bányánál, amiből
több mint 1000 ember a környező falvakból ingázott ide. És ha megnézzük, hogy a Ceausescu idejében egy bányász fizetése mit jelentett, ez befolyásolta azt is, hogy itt nem értékelték Balambányát olyan rosszul, mint ahogy most értékelik, és ha pontosabban 17 autóbusznyi munkást hoztak naponta 3-szor a környező falvakból, egészen Csíkszeredáig mindenünnől jöttek ide emberek. A város jelenlegi lakosságának nagy része a bányákban dolgozott, azonban miután veszteséges kezdett lenni a rézkitermelés, a bányák bezártak, az emberek munkanélkülivé váltak. Sokan alig 45 évesen, 20 éves munkaidővel elmentek nyugdíjba. Így mára csak az elhagyott bányák szomorú látványa és a szilikózisban szenvedő megfogyatkozott lakosság fogad az egykor virágzó kisvárosban. Rengetegen dolgoztak. Én amikor bekerültem a bányába, 18 évesen, addig kint voltam. Akkor mind lakatos. Csevet szereltünk, lakatos munkával véget. Dolgoztam, mint lakatos, dolgoztam 2 évet. 2 év után bementem a termelésbe. Több pénz kellett, nem a család, és akkor a családom lett, több pénzre volt szükség, bementem termelésre. Termelésre, mint segédmunkás dolgoztam, körülbelül 6 hónapot, vagy mi, akkor elé emeltek, mint bányásznak. Akkor követelték az iskolát, megcsináltam bányásziskolát, bányásziskola után lettem, mint csoportvezető. Ott aztán fúrtunk, ugye milyen a fúrás, robbantás, kitermelés, gurítóbat ürtöttük, gépezetek voltak minden esetre, ürtök, onnan szállították a mozdonyon. És milyen mélyen zajlott? Én 250 méter mélységre voltam, nem a felszíntől, hanem a vízszíntől csak. 250 méter voltam lent. Számos munkabaleset történt a bányában, több halálos áldozatot követelt a nehéz munka, de mégsem keresték a nagyobb város adta lehetőségeket Csíkszeredában vagy Gyergyószentmiklóson. Sőt, moldvai románok ezreit is ide telepítették, hogy miért, erre Boros Gyárfás egyértelmű választ ad. Itt volt a pénznek a forrása, volt pénzforrás. Az ember, ha tárgyit megcsinálta, pénzt is keresett. Például volt egy bányásznap, prémiumot onnan kaptunk ki a tárbat, tárgyasítettem minden esetben, én örökké tárgyalott, soha nem maradtam. Nos, még voltak ilyenek, amelyik versenyeztek, hogy melyik csináljon több tárbat, ugye, hogy tárbat tárgyasítette a plant, szóval így mondtuk plán akkor. Bányásznapja kaptunk prémiumot, hajra a fiúk gyárték. Elmentünk, augusztus 15-én örökké meg volt a szép ünnepség, bányásznapolás, színpadon, táncolás. Jó volt, jó. Volt pénzforrás, volt pénzlehetőség. A fiataloknak hát most tönkrement a város, és ugye, a blokkok tönkrementek, a legénység üresen maradtak, rengeteg nálmén, így csak most a nyugdíjasok maradtak egyet. Nekem is szilikózisom van, pedig nem fúrtunk szárazon, de ha akar, hogy óvakodik, vízzel fúrtunk minden, de akar, hogy óvakodik, nekem is van szilikózisom. Csak is for van benne. Vannak sokan a városban, akik még szilikózisban? Hát én nem mondhatom, hogy sokan van, már sokannál is vannak mélyben, és ha velem egy idősek azt lehet mondani, hogy már el is vannak temetve. Olyan is van, hogy el vannak temetve. Meg 24 évet a bányában, mint én lehúztam, ha vannak még úgy egészségesebbek, és mint én, de vannak gyengébbek. Aztán az utolsó bányát 2006-ban zárták be. A városban élő magyar közösséget nagyon jól ismeri a helyi plébános, aki immár 10 éve szolgálja a balánbányai római katolikus közösséget. Megítélésem szerint a balánbányai embernek a hitét, a mentalitását és a gondolkodás világát jelentős mértékben meghatározta, és úgy érzem, hogy mai napig is meghatározza a bánya. Amikor ide kerültem 2004-ben, akkor még a bánya haldokolva, de működött. És nagyon hálás vagyok a Jóistennek azért, hogy lehetőségem nyílt lemenni a bányába, és megnézni azt, hogy ezek az emberek hol, milyen körülmények között, hogyan dolgoztak. És azért tartom fontosnak,
hogy ezt megtapasztaltam, mert itt értettem meg azt, hogy az állandó veszély, az állandó bizonytalanság, az állandó félelem, stressz, ez jelentős mértékben rányomta a bélyegét az embereknek az életére. Ugyanakkor, hogy mitől valaki balánbányai, én úgy jellemezném ezt a bányászvidéket, hogy egy segítőkész közösség. Mi itt nagyon sokat dolgoztunk ebben a templomban, és egy alkalommal azt mondtam nekik, ezeknek az embereknek, hogy ha én azt mondanám, hogy az egyes követ el kell hordani, akkor nem azt kérdeznék tőlem, hogy hogyan, hanem hogy mikor fogunk hozzá. Tehát láttam az elkötelezettségüket, a segítőkészségüket, a nyitottságukat, és ez nekem nagyon sokat jelentett, amikor én ezt megéltem, megtapasztaltam az ő jelenlétükben, és én azt hiszem, hogy ez a balánbányai közösségre nagyon jellemző. Tehát amikor valamire egyházi vonatkozásban, közösségi életben megkértem őket, teljes mellszélességgel, jó szándékkal ott voltak, segítettek. Tehát kicsi bíztatás, bátorítás kellett nekik. A település polgármestere fontosnak tartja visszaadni a természetnek mindazt, amit egykor a bánya tönkretett. A 2000-es évek elején készült egy program, amivel a bányaüzem által elfoglalt területeket és megkárosított természetet újítsuk fel, vagyis adjuk vissza a természetnek, és legyen úgy, ahogy volt az valamikor. Ez a program mai napig is működik, sajnálatos módon nagyon-nagyon alulfinanszírozott, és így, ha végignézünk a bányai üzem által lefoglalt területeket, máma sajnos egy nagyon visszataszító képet mutat, mert mondjuk úgy, hogy le van robbantva minden, de nincsen teljesen elhordva, és nincsen lefődelve, hogy majd ott fű és fák nőjenek. Ez van a programban benne, a projektben ez van, hogy visszaadni a természetnek, tehát minden ott úgy legyen, ahogy az valamikor volt. Mindaddig, amíg ezeket a múltnak a nyomait el nem tüntetjük, addig bármilyen itt áthaladó embernek visszataszító képet ad, és akkor hiába beszélgetünk arról, hogy Balánbányát egy turisztikai központtá, egy turisztikai várossá, vagy kiinduló ponttá kéne átalakítani, ami megélhetőséget is adna az itt lakó embereknek, hisz nem hiába mondják azt, hogy a Balánbánya a Székely-Alpok lábánál fekszik, és az a gyönyörű kép, amit a nagyhagymás öcsém Terkő ad, az nem sok helyen adatott, és bárki, aki itten jár, és akivel beszélgetünk, mindenki ezt a gyönyörű képet emlegeti, hogy tegyünk érte már valamit, hogy ezt lehessen kihasználni. Én látom azt, hogy ennek a városnak van jövője. Na most, hogy a jövő az persze nem, még arra is, még az is belefér, hát ez nem a közeljövő, hogy eljön majd a nap, hogy a balánbányai bányaüzemre szükség lesz még. Természetesen ezt újra nyitni nem lehet. Egy egész más elképzelés kell erről történjen, mert így már nem lehet újraindítani. De én azt mondom, hogy eljön a nap, és hogyha visszamegyünk a történelembe, akkor arról is beszélgethetünk, hogy Balánbánya általában úgy volt, hogy volt a világnak, az országnak szüksége rézre. Mikor keletett a réz? Akkor emelkedett, akkor volt egy lüktető élet, mikor nem keletett, akkor leállt. Ez többször, ha történet megnézzük, a Balán történet, ez többször megtörtént így. Hogy rövid legyek továbbá, én úgy látom, hogy a jövő az a turisztikában van, ehhez nagyon sokat kell tenni, azt is tudatában vagyok annak, hogy turisztikai központok, Tusnád, Gyilkostól, Borszék, mind még ott még csak kínlódik az élettel, a felújítással, mi pedig újra most kéne kezdjük. Tehát nem könnyű eset. De ez mindenféleképpen segítségre van szükség, mert Balánbány jelen pillanatban egy olyan közösség, egy olyan város, ahol vissza kell fordulni, és azon az úton kell visszamenni, amelyikön jöttél. Ha bár létezik egy olyan út, amelyik átmegyen a Gyilkostó felé Gyergyószentmiklósnál, van is egy pályázat, amelyik meg van nyerve,
az út a megyei tanácsé. A megyei tanácsnál van a pályázat, meg van nyerve, finanszírozási gondok vannak. Én úgy nagyon remélem, és az elnök úr, Borbély elnök úr a tavaszon úgy beszélt, és pozitívan ítélte, és ő is mellette volt ennek az útnak a felújításával, és ahogy ezen a tengelyen pénz lesz, én úgy gondolom, hogy a megye el fogja indítani ennek az útnak a felújítását, és akkor majd egy összekötő út, és akkor a város nem egy olyan zárt város lesz, hogy vissza kell fordulni, ha vissza akarsz menni mondjuk a főútra. Lesz egy tranzitváros, ahol én úgy érzem, hogy ez már lüktetné egy picikét az életet, és több ember fordulna meg itten, és akkor természetesen az élet is javulna, az életminősége. Balánbányán nap mint nap megküzdenek a bányák hagyatékával, a kisebbségi helyzettel, hiszen a település Székelyföld szívében egy szórványvároska, ahol akár a turizmusé lehet a jövő, hiszen az egészséges, tiszta levegő és a nagyhagymás látványa nagyon sok turistát vonz a vidékre. A kis bányavárosban egy összetartó magyar közösséget ismertünk meg, egy magyar polgármester vezetésével, aki nem álmokat sző, hanem reális, kitűzött célok megvalósulásán dolgozik. Balánbánya fölött, a Nagyhagymással szemben, a Balánhavas csúcsán búcsúzom önöktől. Egy hét múlva a 2014-es Irány Erdély utolsó adásával várom majd önöket, ahol egy összefoglalót láthatnak a 2014-es évadról. Adásainkat visszanézhetik Facebook oldalunkon vagy YouTube csatornánkon, csak be kell írniuk a keresőbe, hogy Irány Erdély, de ezt megtehetik weboldalunkon, a www.erdély.tv honlapon is. Egy hét múlva tehát az évad utolsó adásával várom önöket. Viszontlátásra! A műsort támogatta Balánbánya polgármesteri hivatala.